és el is kezdem, jó? Tehát ő lenne Eric Tippetts, és kezdjük. What's up, you guys? Hey, this is Eric Tippetts. I wanted to shoot this video to explain the whole Nasgo ecosystem. Tehát ezt a videót azért csinálja, hogy megmagyarázza az egész Nasgo cégnek a I felt like ekorendszerét. this was important because launching ShareNode and Amico, I wanted everybody to understand. Mivel most ugye a ShareNode céget indítják, és az Amico applikációt, tehát az Amico-nak fogják hívni az applikációt a telefonra, ezért fontos, hogy mindenki megértse. How all of these different components fit together in the hogy ebbe az egész ekorendszerbe ezek a részletek hogy állnak össze. And so today I wanted to talk more about that. So Nasgo is a blockchain application platform. Tehát a Nasgo egy blockchain applikációs Out platform. of our own issues with trying to, expand at such a rapid pace in our business and getting blocked by firewalls around the world. Tehát mi is találkoztunk ugyanazokkal a nehézségekkel, amit a legtöbb cég is ugye a világon, főleg a tűzfalakkal, amely ugye blokkolják bizonyos országokba a hozzáférést. Getting blocked by and bank accounts shut down by traditional banking. Vagy egyszerűen a bankok megnehezítették a dolgokat, mert akkora pénzek napi szinten mozogtak, hogy azt gondolták, hogy pénzmosásról van szó, és ugye leállították. By different websites being copycat. Különböző hackerek, különböző copycat oldalak, ami azt jelenti, hogy ilyen másoló oldalak, amely azt állították, hogy ők is ugyanez a cég. So we built Nasgo to eliminate a lot of these issues. És mi ezért hoztuk létre ezt a Nasgo platformot, hogy ezt az összes problémát megoldjuk. That we were having, but also really about small and medium-sized enterprises that we're super passionate about. És főleg a kicsi és a közepes nagyságú tulajdonképpen vállalkozások számára, akik nagyon izgatottak, hogy megjelenjenek a platformunkon. And so, as we launched Nasgo, we wanted to give people the ability to simplify having a place that they could come and host their website and have their website available globally. Tehát azt akartuk ezzel elérni, hogy ezek a kisebb cégek, akik bejönnek a mi platformjukra, tudják a saját üzletüket tulajdonképpen hirdetni globálisan, minden tűzfal és restrikció nélkül, tehát szabályozás nélkül. That there are no firewall blocks, that it's fair, it's open, it's transparent, because you have the ability to be on a hosting, decentralized hosting platform. Mert ez egy decentralizált hosting platform, tehát az azt jelenti, hogy tulajdonképpen bárhol a világban, bármikor be tudsz lépni. That is available globally. Second is we wanted to create a marketplace, a DApp store. És akartunk létrehozni egy olyan piac részt, ahol mindenki tud csatlakozni és részt venni benne. App store. They gave small and medium-sized enterprises the ability to market and be seen globally. És ezeknek a kicsi és közepes nagyságú vállalkozásoknak úgy szintén lehetőséget adni, hogy megjelenjenek a piacon és ebbe az áruházba, és bemutassák magukat. And then third is when somebody wants to transact, how do they transact in a way that is a global, that Visa, MasterCard, a third of the Americas are underbanked. És hogy a harmadik, ami a legfontosabb, ugye a tranzakciók. Hogyan interakciót csinálunk egymás közt, anélkül, hogy Mastercardot vagy Visa Cardot használjunk, vagy akár a hagyományos pénzügyi rendszert, az utalást. Még Amerikában is 1/3 az embereknek nem rendelkezik bankszámlával. És akkor azt mondja, hogyan tudnának akkor létrehozni egy számlát. Our own issues with trying to expand at such a rapid pace in our business and getting blocked by firewalls around the world
getting blocked by and bank accounts shut down by traditional. Véletlen visszanyomtam, és újra megy a videó, tehát csak hogy értsétek. Different websites being copycatted. So we built Nasgo to eliminate a lot of these issues that we were having, but also really about small and medium-sized enterprises that we're super passionate about. And so as we launched Nasgo, we wanted to give people the ability to simplify having a place that they could come and host their website and have their website available globally. That there are no firewall blocks, that it's fair, it's open, it's transparent, because you have the ability to be on a decentralized hosting platform that is available globally. Second is we wanted to create a marketplace, a app store, a decentralized app store, that gave small and medium-sized enterprises the ability to market and be seen globally. And then third is when somebody wants to transact, how do they transact in a way that is a global, that Visa, MasterCard, a third of the Americas are underbanked. They don't even have a bank account. So how are they going to get a merchant account? So we wanted to make it to where people could simplify the transaction. Tehát egyszerűsíteni akartunk az embereknek a tranzakciókat. And connect with each other. And all of this built on blockchain. És ez mind egy blockchain alapon építettünk. So it builds the trust and transparency. Ami ugye bizalomban és folyamatosságot biztosít. Very quickly. So we're excited in March 19th of launching Nasgo and having that infrastructure, that platform available worldwide that developers can come and build and help these small companies build right on Nasgo. Tehát már márciusban ugye elindították magát a Nasgo platformot, és ezen a platformon fogják ezt a lehetőséget megadni a kicsi és a közepes vállalkozásoknak. So I wanted to introduce our second and third product. És most szeretném bemutatni a második és a harmadik terméküket. Now, one thing that we noticed, especially doing business in China, is there's a lot of fraud. És azt mondja, amit megtanultunk, főleg amik Kínába tanultuk ezt a szakmát, hogy rengeteg a csalás. And there's a lot of rumors that people can put into things like WeChat. És azt mondja, akár pletykával, amit például a Kínában a WeChat-tel használják, amit betesznek. And start spreading false rumors. És ezek lehetnek teljesen tehát hazug pletykák, tehát teljesen, aminek semmilyen igazság alapja nincs. And purely to take business from you. Csak azért, hogy elvigyék az üzletet tőled. But whether or not it's true, it still costs you time and money. És teljesen mindegy, hogy igaz-e vagy nem ugye az a pletyka, neked ez pénzbe kerül, hogy tulajdonképpen orvosolj. Just because you have to go and set the record straight on those rumors. So Amico is a communication app. És az Amico az egy olyan termékünk, ami egy kommunikációs applikáció. The reason why we built Amico and inside, so just think that inside this communication app I can communicate with people. És a ok, amiért létrehoztuk ezt az applikációt, az, hogy belülről ugye kommunikálni tudunk egymás közt. I can have that instant messenger. Egy instant messenger féle ugye üzenet közvetítő, like WhatsApp, WeChat, ami hasonló, mint a WhatsApp vagy a WeChat. It also has a social media. So van benne ugyanúgy egy szociál média, mint ugye a Facebook vagy a Twitter, ahol mindenki tud megosztani mással saját dolgait, ugye, amit szeretne. It's also got a marketplace. So, és ugye applikáción belül lesz egy áruház, egy piac tulajdonképpen, ahol találkozhatnak az emberek. As an entrepreneur in a small, medium-sized sőt, nem csak emberek, ugye, hanem a vállalkozások és az üzletek. Business, I can go create a quick storefront and immediately share with people what I do. Tehát, hogyha éppen van valami eladó, akkor azonnal bírod megosztani ezt az embereket, és megmutatod nekik, hogy mit van eladó, vagy mit csinálsz. And last is a decentralized or a wallet, a crypto. És egy teljesen decentralizált tárca, tehát wallet, a crypto wallet,
amely összes kriptopénzt tartalmaz. So the Bitcoins, Ethereum, Tehát a nagy coinokra gondolok, Ethereum, Litecoin, Monero, all of Bitcoin, Monero, those in one wallet, along with all of the Nasgo tokens. és együtt az összes Nasgo platformon megjelenő token, That are built on the Nasgo infrastructure. amely ugye a Nasgo infrastruktúrába Now, beépítettük. why did we Meg do fogjuk this? beépíteni. I'll tell you why we did this, because we wanted to make sure that we had a pure marketplace. És ezt azért tettük, mert azt akartuk, hogy legyen egy teljesen tiszta piac, Pure ecosystem. egy tiszta ekorendszer, That when people were talking and people were communicating with each other, that they were in an ecosystem or an environment that we could control as far as making sure that when we were giving a message, it went from the top to the bottom. hogyha ugye ezt valamilyen szinten tudunk figyelni a kommunikációra, és mindig a tetejétől az aljáig mindenkihez eljut az információ. Seasoned people and very active to people just joining into the ecosystem. És teljesen mindegy, hogy valaki nagyon aktív ebben a rendszerben, vagy valaki, aki éppen csatlakozott a You can rendszerbe. make it to where all the scammers at one point in a previous business. És azt mondja, így ki tudjuk zárni az összes csalót. We had 150 copycat companies. Azt mondja, az előző üzletünket, amit Kínában csináltunk, és ahol tanultuk ezt az egész szakmát, 150 olyan oldal jelent meg, ami teljesen azt állította, hogy ők mi, hogy a mi cégünk. That were all on the World Wide Web, all saying that they were us. And so in Amico, we can make sure that none of those companies, if we drive everybody into our ecosystem. Tehát az Amico applikációban biztosítjuk azt, hogy aki bejön ugye a mi ekorendszerünkbe, az biztosan nem fogja tudni meglépni azt, hogy azt állítsa, hogy ő mi. Mert ugye ilyen még egy nem lesz a világon. Communicate, collaborate, innovate, and sell and transact and exchange. Now we can make sure that none of those copycats exist. And now everybody's in an ecosystem that's communicating. They're all accepting cryptocurrency. És ebbe az ökorendszerben mindenki elfogadja a kriptovalutákat. And so it's transacting, I'm buying skis, I'm buying És teljesen mindegy, mit csinálsz, hogy te éppen egy sílécet akarsz venni, tickets, vagy repülőjegyet, vagy bármit. it might be, and I can do it right in Amico. And also, És ezt mind megteheted ezen az applikáción belül. there'll be a peer-to-peer exchange. Ami azt jelenti, hogy lesz személy a személyhöz lévő egy váltó, amely amely biztosítani fogja, hogyha te a tokeneket át akarod cserélni, egy másik tokenre lehetőséged van, vagy akár te azt le akarod cserélni Bitcoinra, vagy Ethereumra, te megteheted ezt ezen a Amico rendszeren belül. Communication ecosystem, we now can make sure that it's authentic, that it's free of scams. És azt mondja, így biztosítani tudjuk, hogy autentikus és teljesen mentes a csalóktól. That people are all being able to communicate directly in one place. All right, the last is ShareNode. So, és az utolsó termék, ugye a harmadik termék, az a ShareNode. Really, my mindset and vision behind ShareNode was it's a community. It's a collaborative community. Az egész lényege az, hogy egy összedolgozó közösséget hozzunk létre. The challenge I see with most systems is that they're autonomous from each other. A legtöbb rendszerben az a probléma, hogy teljesen függetlenek egymástól. Like you look at Ethereum, you know, I'm a DApp, I created a company, and then another company creates a company, another company creates a company, another company, another company, another company. None of these people share in anything with each other. Tehát ugye tudjátok, hogy az Ethereum alapon az ERC20-as tokeneknél csomó token megjelent már a világon, de mindegyik autonóm. Tehát egyik fogalma sincs, hogy a másik mit csinál, hogy tulajdonképpen semmilyen kommunikáció nincs köztük, kijöttek Ethereum alaphoz, kész. They don't care about each other. Azok azt mondja, abszolút nem érdekli őket a másik cég. There's no success,
versus somebody fails. Nincsen egy úgymond verseny, hogy mi a sikeres cég és mi az, ami nem sikeres. And there's no reason for people to, or incentivization for people to care about what these. És azok az embereknek igazából, akik az ilyen tokenekből vásárolnak, és igazából nem is érdekli őket se ugye az a másik cég. Companies are doing. So I wanted to change that. I wanted to make. És mi ezt meg akarjuk változtatni. Where people are all sharing why companies should go and tokenize their brand. És azt mondja, itt tulajdonképpen mindenkinek érdeke, hogy a másik cég ugye sikeres legyen, és ezt majd nem sokára elmagyarázza, hogy miért. Why they should get onto blockchain, but we all share in the success of every single company. És mi mindannyian megosztjuk a sikert minden egyes cégnek, amely ezen a platformon sikeres lesz. On Nasgo. And the reason why and how this came about is we were going out and consulting companies that. Tehát az ok, amiért ezt az egészet megléptünk, elmentünk egy ilyen tanácsadó céghez. And at the end they would say, how much is it going to cost me? És akkor a végén azt kérdezték, ugye, hogy ez mennyibe fog kerülni. I was so excited, just it's not going to cost you. We want you to come on to Nasgo. Azt mondja, hát ez nem fog semmibe kerülni, mert ugye mi azt akarjuk, hogy ti ide gyertek a cégre. Erre a platformra. Resources. So we don't want any money. What we'd like to do is we'd like to take a percentage of your tokens. Tehát azt mondja, mi azt mondtuk nekik, hogy mi nem akarjuk ugye a ti pénzeteket, mi a tokenjeiteket, mert ugye a cégeket tokenizálni fogják, akarjuk egy bizonyos részét ezeknek a tokeneknek. And with that percentage, we're able to lock up a few of the delegates on the Nasgo network. És tulajdonképpen ezzel a részesedéssel mi tudunk delegátusokat, majd azt is el fogja magyarázni, mik a delegátusokat tudunk biztosítani számunkra a cégeteken belül. What this does is allows for those delegate positions to earn rewards every 17 minutes. És ugye ezek a delegátusok minden 17 percben kapnak jutalékot. And rewards in the processing fees. És jutalékot a utalási költségeknél. So we felt like we can have this where the reality is with any infrastructure and everybody that understands blockchain. Tehát mindenki, aki megérti a blockchainnek a lényegét, az meg fogja érteni, where the big money is made, hogy hol van a nagy pénz, the delegates or on the validation or the miners. Tehát magyarul a bányászok, tehát a bitcoinnál is ugye a bányászok azok, akik a legtöbb pénzt keresnek, mert ugye egyértelműen ők bányásszák ki, ők adják el a platformokon, vagy eladják ugye a hashing power-t a bányászatra. Like on POW and POS, the people that are mining Bitcoin, the big mining farms, they're trying to unlock the huge computing power. Those are the people making all the money. Tehát ők csinálják ugye a legnagyobb pénzt az egész kriptovilágban. Because they are unlocking the coins and going into their wallet. What's very unique about the Nasgo infrastructure, ami nagyon egyedi a mi Nasgo struktúránkban, is it's a DPOS, a delegate POS. A deposit, tehát ez a delegátus POS. Tehát a POS, te utána néztek a interneten, tehát ez az a módja, amilyen alapon verifikálják a bányászok a tranzakciókat. So delegates are your witnesses, they're your validation. Tehát itt ugye ezek a delegátusok azok, amely verifikálni fogják a tranzakciókat. They're your validators. Tehát ők lesznek a validátorok. They're the ones that earn all the rewards. Anytime there's somebody sending a token, somebody receiving a token, somebody's purchasing something. Tehát minden alkalommal, amikor valaki ugye bármilyen tokent cserél valami másra, vagy vásárol valamit a tokenért, whatever it might be, the delegates are the ones getting rewarded. A delegátusok azok, akik ugye kapnak jutalékot. Because they're providing the server power. Mert ők adják a szerver erőt ugye az egészhez, hogy működjön. So you really want to get into a delegate position. Úgyhogy igazából nagyon érdeked az, hogy te egy delegátus pozícióba kerüljél. The challenge is you have to own a large portion of a company's. De ugye ennek nagy a kihívása,
mert annak a cégnek egy nagy részének, a tokenjének kell, hogy birtokoljad, hogy az első 101 ilyen delegátusba bekerüljél. To vote yourself into or have a whole group of people voting for you to put you into that top 101. Vagy ugye sok embernek kell szavazni rád, hogy tégedet tegyen ebbe a top 101 pozícióba. Delegates that receive the rewards every 17 minutes and amely kapja ugye 17 percenként a every jutalékokat. time there's a process. És minden alkalommal, amikor bármilyen tranzakció megjelenik. All right? So just real quick, let me explain. So in a DPoS, you've got your main chain. And so Tehát a DPoS-ba van egy fő lánc, there's 101 delegates amelyben 101 in delegátus this van. main chain. So every 17 minutes, the system looks at the top 101 are providing their servers. So Tehát ők biztosítják a szervererőt. imagine when you pay for hosting like Amazon AWS or HostGator or whatever. Azt mondja, hogyha te HostGatornak vagy az Amazon szerver cégének fizetsz, tehát minden hónapban kell fizetned, attól függetlenül, hogy te a weboldaladat használod, nem Whatever it használod. might be, you have to pay them every month, whether you use it or not. That's the same thing here. You have 101 delegates sitting with their computers. És itt is ugyanúgy van 101 delegátus, aki ott ül a számítógép mellett, Available that when you want to send something, aki mindig elérhető, hogyha te valamit el akarsz küldeni, vagy valamilyen tranzakciót akarsz csinálni, hogy ők ezt neked to verifikálják. receive something, do any sort of transaction, they are there to provide server power. So just like when you wire money, you have to pay $30 Tehát hasonló, mint amikor te banka akarsz elutalni valahova pénzt, tehát Amerikában ugye egyértelmű, az utalásért fizetned kell azért, hogy verifikálja a bank a te utalásodat. You don't pay the bank, these people, you pay them to validate. Itt nem a banknak fizetünk, mi ezeknek az embereknek fizetünk. So 101 every 17 minutes, you got one of these delegates, or all of these delegates get rewarded 50 NSGs. Tehát minden 17 percben ezek a delegátusok 50 NSG tokent kapnak. Nasgo tokens, 50 NSG Tehát Nasgo tokens. token. Okay? And then every processing fee, there's 0.01 NSG that's rewarded. És 0,01 ugye NSG-t kap So you minden can just egyes imagine if you have a tranzakcióban. high processing transactional company, there's a Azt már képzeljünk el egy nagyon nagy tranzakcióval rendelkező céget, ami bejön a ökorendszerbe, lot of transactional ahol fees. nagyon sok a tranzakció, minden egyes that will be tranzakcióknál earned ők through the kapnak delegates. 0,01 So that's really NSG where token. millions of dollars are being made, is through being in the delegate position. Tehát millió dollárokat lehet keresni, ugye, hogyha az ember egy ilyen delegátus pozícióba kerül. That's why they're so valuable. So I saw that these people are willing to give us a portion of their tokens. I will tell you, I'll be extremely honest with you guys. I Azt don't mondja, nagyon őszinte akarok most lenni hozzátok. need to create. I could have just taken all these myself. Azt mondja, nem is kellett volna létrehoznom ezt az egészet, saját magam tudtam volna ezt elvenni. I don't need anybody else. Nincs is szükségem senki másra. But again, going back to the reason why we built Nasgo, De ha visszatérek az okra, hogy miért hoztuk létre a Nasgo platformot, is to help people, to make az, hogy segítsünk embereket. massive impact in the world. Hogy hatalmas hatása legyen a világra. And so that just goes against my internal moral compass. És azt mondja, ez egyszerűen az én belső morális értékeim ellen fordulna, hogy csak saját magamnak vegyem el az egészet. Taking all of this while everybody else sits around. I want to share that. Tehát úgy döntöttem, hogy ezt meg akarom osztani a világon. And I want to share to everyone that everybody wins and succeeds. És itt mindenki tud nyerni és sikeres For lenni. every company that comes on to Nasgo. És minden egyes cég, amely a mi We all platformunkra are jön. partners in this. Ezt mi mindannyian partnerek leszünk benne. And I'm going to show you how powerful that is and how big. És ezt megmutatom, hogy mennyire nagy erőt képvisel ez az ötlet. So when a company came to me and said, hey, we want to jump on Nasgo, help us. And I said, great, I'm going to take a portion of your token. Tehát jön egy cég, amely azt mondja, hogy tökéletes a platformot, mi szeretnénk használni,
jó, akkor mi azt mondjuk, hogy jó, akkor elveszünk egy részt a ti tokenetekből, that will lock up at 3 amely 3 ilyen pozíciót fog biztosítani of számunkra, your delegate positions. tehát delegátus Okay? pozíció. So I knew that every 17 minutes, so remember, every 17 minutes, 50 NSG goes out to these delegates. Azt ne felejtsétek, hogy minden 17 percben 50 darab NSG token minden ilyen pozíciónak jár. Every 17 minutes, every side chain, the delegates get rewarded that side chain's tokens. Okay. És minden egyes cégnek, ami a oldalán van, tehát itt le van mutatva a Company A, B, C, D, tehát minden egyes ilyen cégnek, ugye 3 pozíció, ami a cégünk számára biztosított, tehát ugyanúgy kapja ezt az 50 darabot. És ezt mondja, ezek mind valós cégek, és csak úgy tudnak följutni a platformunkra, hogy egy 10 éves csapatunk van, tehát egy csapat, amely 10 éve applikációkat programoz meg minden, és nagyon profik abban, amit csinálják. Tehát nekik beadják az indítványt, és tulajdonképpen csak valós cégek tudnak bejutni erre a platformra. Tehát minden egyes cég, ugye, amikor bejut, akkor 3 ilyen pozíciót ad nekünk. Those delegates also get rewarded 0.01 NSG to share on the side chain for providing ugye server ugyanúgy megkapják ezt a 0,01 NSG-t, és tulajdonképpen minden egyes tranzakció. A share nodes, delegate nodes program that people can come in and purchase a year of the rev share of every single company. És tulajdonképpen mi a ShareNode-on keresztül azt akarjuk elérni, hogyha megvettél egy bizonyos részesedést megfelelő mennyiségű tokennel, akkor te részesedsz ebből az egészből. Every company that comes on to the Nasgo network, we lock up 3 of their delegates. Tehát minden egyes cégnek ugye 3 ilyen pozíciót biztosítunk számunkra. Everyone now profit shares their percentage. És mindenki tulajdonképpen egy profit megosztásban részesül. Of the pool on every 17 minutes. És minden 17 percben ez megtörténik. And all the processing fees. That means és minden egyes tranzakció költségnek. It doesn't matter how much money you have, we're all equal. We all és mindegy, hogy mennyi pénzed van, mindannyian egyformák vagyunk. Equally in the benefits. Mert mindenki egyformán fogja kapni a részesedést ezekből a cégekből. 17-minute block rewards and every time there's a processing fee. All right? So I started doing the math and going, this is a game changer. Ez egy teljesen játékváltoztató, vagy szabályváltoztató dolog a világban. Like in the market where all these miners are against each other. Tehát a normálisan a bányász cégek azok teljesen egymás ellen vannak, mert ugye ha minél több, tudjátok, bányász cég dolgozik, akkor ugye kevesebb jut a bányászoknak. We are building an infrastructure and an ecosystem that's collaborative. Mi meg egy olyan ökorendszert hozunk létre, amely együttműködik. És megosztó. Tehát megosztja a nyereséget. Because the more companies that come onto the Nasgo network, the more block rewards every 17 minutes that the whole pool. És minél több cég csatlakozik ugye a platformunkhoz, annál több a részesedésed, amely tulajdonképpen amelyben te is részt veszel, hogyha rendelkezel egy ilyen ShareNode token. And the more processing fees that all of the pool is now receiving. Now watch how big the numbers get. Tehát nézzétek a számokat, hogy milyen nagyok lesznek. There's 50 NSGs that are rewarded for every single delegate. Tehát minden egyes delegátus, ugye 3 van belőlük, kap 17 percenként 50 NSG token. 3.5 blocks that are rewarded per delegate. Okay. Most blokkokat számol, ugye, hogy 17-szer ugye egy órában 3,5 blokk van, egy napban 84 blokk van, és egy hónapban 2520 blokk.
You take that times 84 times 30 days in a month, that's 2520. És hogyha ezt megszorozzuk, ugye ezt a 2520 blokkot 50 NSG tokennel, akkor 126,000 tokent kapunk. Times 50 NSGs, that's 126,000 NSGs for the main chain, okay? So right here, there's 126,000 for every delegate. Tehát minden egyes delegátusnak 126,000. That's 126 times 3, that's 378,000. Tehát mivel mi hármat biztosítottunk magunknak, ez 378,000 tokent jelent. Now you've got 3 locked into company A, so we get 378,000. Tehát kapunk 378,000 a cég A-tól, kapunk 378,000 a B-től, a C-től, D-től és így tovább. 378,000 company D and company E and company F. So everyone is going and getting their local companies and friends and family and tehát mindenki érdekelt lesz, hogy a saját ismeretségi körébe is a kisi és a közepes vállalkozásokat megkeresse, és bemutassa neki ezt a lehetőséget, mert ugye minél több cég jön be, annál nagyobb értéket fog képviselni. Hogy ugye mindenki tokenizálja a saját üzletét. Mert ezek mind valós üzletek. We're not talking about ICOs. Mi nem beszélünk itt semmilyen ICO-ról. We're not talking about things that these are speculative. That semmi olyan dologról, ami spekulatív. Na, leragadtam. What's up, you guys? Talking about things that these are speculative, that the coin has no value. Főleg olyan dolgokban, ahol ugye a coinoknak semmi értéke. These are real companies that are creating tokens. Tehát ezek valós cégek, amelyek tokent hoznak létre, to increase loyalty. Hogy megnöveljék a lojalitást. The day of coupons and things are over. Tehát a kuponoknak az ideje lejárt. You want to give loyalty to where if your customers are owning a portion of your tokens, they're essentially partners. És azt mondja, hogyha tulajdonképpen ezek a cégek adnak neked tokent, akkor tulajdonképpen te partner vagy azzal a céggel. And then last is incentivizing your partners to go share your company. És ugye mivel megosztod ezt a partneri kapcsolatot másokkal, tulajdonképpen növeled az ő üzletüket is, és ezáltal neked is jó, mert a te tokenednek az értéke is növekszik. It's incentivized sharing and caring. I have tokens, so I'm incentivized to care about you. Tehát ugye, ha már rendelkezem tokenekkel, akkor nekem érdekem, hogy neked is jól menjen az üzleted. To go share you. For instance, if you have Bitcoin, do you check it each day to see? Tehát azt mondja, példaként azt mondja, hogyha van bitcoinod, minden nap figyeled az árfolyamát? Of course. Azért if you don't have any Bitcoin or any crypto, do you really even care? Tehát, hogyha nincsen bitcoinod, azt mondja, érdekel téged a bitcoin árfolyama? Nem igazán. No. But if you have tokens of a company, do you care about that company? De azt mondja, hogyha van neked tokened egy bizonyos cégnél, érdekel? Of course you do. Hogy mi az értéke a tokeneknek? Persze, hogy igen. So it incentivizes the whole community to go find companies to bring them on the Nasgo network, tokenize them, and now they come right into our ShareNode program because. És azt mondja, amint ezek a cégek bejönnek ugye a mi rendszerünkbe, mindenkinek az érdeke, hogy sikeres legyen. Tehát egy teljesen együttműködő ökorendszerről beszélünk. If they want to come in, they have to give us a percentage of their tokens, so it locks up 3 of the delegate positions. Mert minden egyes cégnek muszáj biztosítani számunkra 3 delegátus pozíciót. És ezzel tulajdonképpen bekerülnek a mi ShareNode programunkba. And now our whole ecosystem is using them, is caring about them because we're essentially partners with them. Mert így mindannyian tulajdonképpen egymással partnerek vagyunk. And every time that és ugye érdekünk, hogy jó és sikeres legyen. Tehát minden alkalommal, amikor valamelyik cég majd nagy sikert fog elérni, ez mindannyiunk számára nagy siker.
That's a guaranteed. És ez garantálva van. Just something that's guaranteed every 17 minutes. És ugye minden 17 percben, mivel blockchainről beszélünk, ott nincs csalás, semmi. Ez be van kódolva a rendszerbe, minden 17 percben jönnek az újabb There's going to be tokenok. block rewards and we're going to receive those for every single company. És What's minden egyes variable is the cégének processing fees. If this company is just blowing up like we have Santa Anita horse races. Tehát azt mondja, képzeljétek el, azt mondja, hogy egy olyan céget, mint itt Amerikában valamilyen lovas versenyekkel, ami foglalkozik. Can you imagine horse races that transactions every day? Azt mondja, képzeljétek el, hogy ott mennyi tranzakció van, gondolom, ugye a fogadásokra. So, again, 378,000 per company that were receiving their tokens. So, you figure every sidechain, every company, that's 378. Tehát minden egyes cég után kapunk 378 000 darab token. A month in just their coin, their token. Csak is az ő tokenjeibe. Tehát ez teljesen függetlenül attól, hogy mennyi a pillanatnyi értéke, te megveszed a ShareNode token, teljesen mindegy, hogy annak az értéke ugye minden egyes cégnél persze ugye 10 centtel növekszik, de minden egyes cég után kapod a tokeneket. All right. Second is we're going to do a bonus. És azt mondja, a másik dolog, ami minket teljesen mással fog tenni, mint mindenki más a világon, hogy egy bónuszt fogunk csinálni. ShareNode. And this is something that my partner and I said, hey, let's really make it to where nobody can copy us. Tehát ezt senki nem tudja lemásolni. Even if they try to create a ShareNode copy. Tehát, hogyha próbálnak is létrehozni egy valami hasonlót, amit mi csinálunk. They can't copy us because we're going to give a 20% mert mi 20% bónuszt fogunk fizetni az összes oldal cégnek a tokenjei után. So you're going to get 378,000 a month of this company's tokens. You're also going to receive 20% bonus, so 378,000 times 20% is 75,000. Tehát a 378 000 tokennek az 75,600 energiatokent jelent. And this is all for being just a part of the ShareNode program. És ez csak azért, hogy részt veszel ebbe az egészben. Okay, you're just profit sharing. You're not all Tehát mindannyian egy profitban részesedünk. What I need you to do is go find more companies. Szóval egyetlen dolgot, amit van, hogy menj és találjál még céget, hogy becsatlakozzon a rendszerünkbe. So we feel like this is just going to absolutely blow up. Tehát azt gondoljuk, hogy ez egy teljes, tulajdonképpen föl fogja robbantani a piacot. Nasgo. It's going to incentivize everyone to go and share Nasgo. És ez ugye mindenkit tulajdonképpen motiválni fog abban, hogy újabb és újabb cégeket keressen meg, hogy bejöjjönek a platformra, és saját cégüket tokenizálják. Go build your blockchain on Nasgo, because all of us now share in the success of this company. Mert most mindenki itten tulajdonképpen megosztja a sikert egymással. This company now has a virtual community, a sales team that they're all caring about. Aztán ez a cégnek lesz egy saját virtuális közössége, ami ezen az Amico applikáción keresztül lesz. And then every transaction that they have, 0.01 NSGs will also be rewarded and shared. Ezen felül, tehát ezen a bányászaton felül még ugye minden egyes tranzakciónál is kapunk még plusz all of the pool in ShareNode. You guys, are you seeing the power of ShareNode? Látjátok az erejét ennek a rendszernek? Are you seeing the power of Nasgo and these different side chains? Because we just happen to know somebody that's, a co-founder at Nasgo. Tehát mi persze ismerjük egy olyan céget, amely tulajdonképpen egy alapítói, tehát co-founder, ez nem a fő alapító, hanem a másodalapító, aki ugye a Nasgo platformot létrehozott. That's the difference right there, that we know somebody we've got a connection here, that we started looking at this and saying, let's not take all this for ourselves, let's share this with our whole community. És tulajdonképpen velük megbeszéltük azt, hogy nem mindent saját magunkra vegyük el, hanem ezt osszuk meg a közösséggel. And so they can come in and purchase a share inside the ShareNode program,
and the profit sharing pool, hogy tulajdonképpen nekünk lehetőségünk legyen, hogy a ShareNode-on keresztül vásároljunk egy részesedést ebbe a bányászatba és ebbe a megosztó and make it to programba. where let's go share more of these companies. Let's all succeed in sharing their success, and we are all rewarded by their different tokens, the bonuses. És azt mondja, tulajdonképpen minél többet fogunk megosztani, mert ugye ShareNode, a share az megosztás, tehát osztás, minél többet osztunk, tulajdonképpen annál többet fogunk a végén kapni, mert ugye minden egyes cég sikere, a mi sikerünk is lesz. That are rewarded to all of the delegates. So ShareNode was really built around sharing. And tehát igazából azért építettük föl, hogy tudjunk az embereket adni. And community. And all of us excited that we're all partners. We're partners és mindannyian egymással partnerek with each leszünk. other. We're partners with these companies. Mi partnerek leszünk a cégekkel. And we have Amico that we can all be in an ecosystem. És az Amico applikáción keresztül mindannyian Sharing mindent and asking egyben questions tudunk about, hey, majd this company meglépni. I think would be a great fit. What do you guys think? Hey, I've got a new company that's coming on board. Can I introduce them in? Tehát Amicon belül behozol egy új céget, csak egy üzenetet küldesz, hogy itt az új cég, amit szeretnék megosztani az emberekkel. Azonnal az egész közösség tudni fog róla. In the Amico into the group. So think of it like a group. It's a Nasgo group, and it's got inside Amico, which is the communication app. Tehát az Amico a kommunikációs app, és úgy tekintsetek erre, mint egy Nasgo csoport. And inside there's the social media we can all share with each other, what's going on. We have a storefront that tehát ugye ebben az applikációban lesz minden, tehát ahogy mondta, ugye egy piac, egy áruház. Share and transact. We've got an exchange that you can lesz benne egy trade, exchange, sell, tehát egy buy piac, tehát tokens. valutapiac, We've got a kriptovaluta wallet that piac. holds all of the different crypto, and all of it's done in crypto. There's nothing És minden kriptóban van. in fiat, so it's all Tehát itt semmi nem történik hagyományos pénzben. all in crypto. There is no other company that's doing this. Azt mondja, nincs még egy ilyen cég a világon. We're the first to launch a Mi vagyunk full az crypto elsők, akik wallet, egy ilyet fogunk social indítani. media, instant messenger, Tehát minden egyben lesz, szociális média, messenger, beszélgetés, marketplace, Marketplace, that all tehát, utilizes piac. crypto. And then és kripto we built exchange. ShareNode to allow that everybody in this ecosystem És a ShareNode-dal meg biztosítani fogunk, hogy mindenki ebbe az can all ökorendszerbe benefit and share kapjon in belőle. the success of every És company tehát megélje a sikert a közös cégek, coming on the Nasgo network. akik jönnek a So you Nasgo guys, platformra. we are extremely excited about what this is going to do, Nagyon izgatottak vagyunk ezzel az egésszel, hogy ez milyen hatással lesz a how this is going to piacra, change the world, really. és ez tulajdonképpen hogy tudja az egész világot Our goal and megváltoztatni. our mission Tehát a célunk és a fő missziónk is to az, have an organization that has more millionaires hogy legyen egy olyan csapatunk, akinek több milliómosa van, than any other mint organization. bármelyik organizáció a világon. First, Ez az első. A is we második, will be the largest mi akarunk lenni a legnagyobb donator or sponsor adakozó of charities cég a in the világon. world. That is my personal Ez az én goal. személyes That is something célom, that I'm very passionate about. amivel nagyon, ami engem nagyon föl tud izgatni tulajdonképpen, mert ezt nagyon szeretném elérni. Traveling around the world and seeing people struggle. Nagyon sokat utaztam a világba, és láttam az embereket tele reménnyel és ötletekkel, és semmi nem jött össze. Nem volt meg a lehetőség. But never an opportunity to get in the game. Hogy soha nem volt lehetőség, hogy ezeket a célokat elérjék, ezzel el tudják We're érni. giving everyone a free and fair and open way. Itt mindenkinek azon a lehetőséget adjuk meg egyenletesen. To be in the game and all collaborate and communicate, innovate with each other and help each other globally. Remember, these are companies all over the world.
És azt mondja, ne felejtsétek, hogy itten az egész világból fognak megjelenni cégek. How many can we go get? Companies everywhere. Azt mondja, cégek mindenfelé ott vannak. Vietnam, in Singapore, in China, Szingapurban, in Kínában, US, Egyesült Mexico, Államokban, Europe. Mexikóban, These are companies all Európában. over the world coming on Nasgo, and we're all sharing in their success. We're És mindenki így meg tudja osztani a saját sikerét a mi platformon. giving. What we're going to do is we're going to give charities seats inside Nasgo. És azt mondja, amit csinálni fogunk a későbbiekben, hogy ezeknek az adakozó cégeknek fogunk biztosítani egy részesedést. So every time anything happens, this charity is benefiting. És minden alkalommal, amikor a platformunkon bármi történik, akkor ők kapnak belőle. We have such a passion that we want to make sure that these charities are there's impact. This isn't just about És ezt azért tesszünk, hogy valójában hatást tegyünk a us all világon. making a ton of money. That's great. We want Tehát nem csak arról szól, hogy egy tonnányi pénzt csinálunk, persze ez is szép, to give an amazing life to de legyen hatásunk is a everybody világon. a part of this Tehát egy ecosystem. változást But hozzunk és guys, segítsünk. let's also make an impact in the world, and let's share it. Let's share it and spread the love with all of these people that maybe are a little less unfortunate, and we feel like this is a great way to do it. All right, so thank you so much for taking the time. Köszönöm szépen, ugye, ha meghallgattatok, és hát gondoltam, hogy ilyen hosszú lesz sajnos, de hát ez ezzel jár. Lehet, hogy néha nem fordítottam éppen a tökéletesen, mert azért néha voltak szakszavak, amelyeket néha én is keresem, hogy fejezzem ki magamat, és tudjátok, hogy nem a magyar nyelv az anyanyelvem, és néha ez is problémát okoz, de bízom benne, hogy a lényeget megértettétek. Csinálni fogok egy másik videót, mondtam, hogy amiben elmondom azt, hogy fog ugye alakulni ez a ShareNode-nak az árfolyama, és tehát hogy történik maga a vásárlás. Készítsétek, azok, akik azt gondolják, hogy ez egy óriási lehetőség, készítsetek el legalább $200 vagy bitcoint, vagy ethereumot, mivel ugye mondta, ez csak kriptovalutával foglalkozó cég lesz, tehát azzal lehet majd vásárolni ebből a ShareNode-ból. Ezt azért mondom, mert legalább 1000 ShareNode-ot kell, hogy vegyé ahhoz, hogy egy ilyen bányász poolba részt vegyé. Tehát az azt jelenti, hogy ha $200, mert 20 cent lesz darabja, tehát és ez csak az első héten. Ha már ezt a második héten megteszed, már $300-ba fog kerülni, negyedik héten már $400, és így tovább, tehát minden egyes cég, ahogy bejön a platformra, a 10 centtel fogja növelni a coin értékét, és abban a videóban elmagyarázom azt is, hogy miért nem fogod soha eladni a ShareNode-jaidat, mindegy, hogy mennyit fognak érni, és mennyiszor fogod megtriplázni, vagy 100-szorozni, vagy 1000-szerezni a pénzedet, mert az a bányászat, ami okozni fogja, hogy minden cégből token fogsz kapni, az több pénzt fog jelenteni számodra, mint hogyha eladnád a tokenjeidet, vagyis a coinjaidat. Úgyhogy Isten áldjon mindenkit, remélem, hogy ezzel a videóval segítettem sok embernek a döntésbe. Amint megjelenik az Amico applikáció, abban a pillanatban meg fognak jelenni a Bitcoin és az Ethereum címek is, és lehet ebből a ShareNode-ból vásárolni. Én biztos az elsők között ezt meg fogom tenni. Jó éjszakát kívánok mindenkinek, és csak óvatosan a coinok világában. Sziasztok!